Játszótársam, mond, akarsz-e lenni? Akarsz-e mindig, mindig játszani? Akarsz-e együtt a sötétbe menni, gyerek szívvel fontosnak látszani? Nagy komolyan az asztal főre ülni, borból, vízből mértékkel tölteni. Gyöngyöt dobálni, semminek örülni. Sóhajtva rossz ruhákra tölteni. Akarsz-e játszani mindent, mi élet, havas telet és hosszú-hosszú őszt? Lehet-e némán téját inni véled, rubin téját és sárga páragőzt? Akarsz-e teljes, tiszta szívvel élni, hallgatni hosszan, néha-néha félni, hogy a körúton járkál a november, ez utca seprő, szegény betegember kifütyülész az ablakunk alatt. Akarsz játszani kígyót, madarat, hosszú utazást, vonatot, hajót, karácsonyt, álmot, mindenféle jót? Akarsz játszani boldog szeretőt, színlelni sírást, cifra temetőt? Akarsz élni? Élni mindörök? Játékban élni, mely valóra vált. Virágok közt feküdni lenn a földön. És akarsz, akarsz-e játszani halál?
álomvárossá lett Budapest áldozó csütörtök napján, amely napon mindenki azt álmodhatta, amit akart. Öregek ifjúnak gondolták magukat, asszonyok megszépültek, ablakok fénylettek, tornyok ragyogtak. Délután lóvas útra ül, végig utazik a Budai utcákon, meghallgatja a földszintes kocsmaházak udvarairól kívánkozó harmonikát. Megnézi, hogyan piroslik a bor. Megnézem, hogyan piroslik a bor és az emberek adni az eresterítékes asztaloknál. Majd végig kocsizom a Zugligeten, amely ünnepnap délutánokon szerelmes párokkal és vakhegedűsökkel mondtál. És végig gondolok régi ifjúságon. Szökelnek az ifjú fürge lábak a kopott kövezetön, a kanyargó gyalogúton, az erdei avaron, ugyanazon nyomokba, amelyeket egykor a nagymamák hagytak át. Nótákat vonnak a vakhegedűsök, ugyanazokat, amelyeket a majárisi fiatal nők anyáinak húztak, amikor azok először jártak májusban az erdőt. És számtalan kis hegedűs telepszik a falombokra és a szívekbe. És egy meleg lehellet szétfújja a fácán vendéglő felett azokat a tavaszi virágmagokat, amelyekből a szerelem terem. A szerelem.